Baj, hogy egy Doomnak is van célja, ennyire céltalan ez a játék. Meg egy Doomnak is több célja van ennél. Nincs mondani valója ennek a game-nek. Na, srácok, megyünk tovább. Azt mondja, hogy... Hova is? Find out what happened in Matthias. Igen. Merhojedbe kell mennünk. Már közben lehet, hogy beszélünk a ledecskóba a srácokkal is. New DLC quest. Milyen DLC quest van itt? Greetings, Henry. I hear you on the rat-eye tourney. Well done, lad. Sir, can I ask you about something? Of course, Henry. Well, I thought since we chased the bandits out of Pribyslavitz, the roads would be safer. Ah, criticizing your liege lord, are you? And what, in your opinion, should he do about it? Oh no, I don't mean anything by it. Just that it surprises me. Easy, lad. I'm only pulling your leg. You're quite right. The roads really aren't safe. Mostly due to one thing. My garrison is a shamble these days. I lost most of my men in Skalitz, and what I'm left with after Pribyslavitz is hardly enough even to guard Pigstein. Let alone guarding. Szóval lehet, hogy majd azt a játékot megnézzük, de tényleg csak valami bepörgettem Midistintre, hogy lássuk a ezét, végigjátszását. Kíváncsi vagyok, hogy ad még valami pluszot. I didn't have the men. As it happens, you've come at just the right time. Recently, I asked an old acquaintance for help. Sir Kuno of Rickwald and his mercenary band. The men who ride with him are a rough lot, mostly former convicts, but they're as capable as any squad of soldiers. Well, excuse me for being so bold, but there's plenty of mercenaries around. Surely you can find a more respectable band? You have a point, lad, but I'd like to tell you I talked to Kuno because I trust him. But actually my reasons are of a more pragmatic nature. You see, Kuno owes me a favor, so he'll serve me free of charge. So, you want me to join them? Yes, but that's not all. I told Kuno I'd send him a guide, but really what I need is for someone to keep a close eye on him and his men. Someone reliable. And I'd say you fit the part. Go and report to him at his encampment. You'll ride with his band on patrols and make sure they don't get too disorderly. All right. I'll go and report to him. Excellent. He set up camp between Ratai and Ledechko. It's a good base for covering the province. Good luck, Henry. And watch out for yourself. I will, sir. Thanks. Goodbye. Okay. Azt mondja, hogy... Van egy pár új DLC-s quest. Kunos Encampment, ez mi? Mi ez a Kunos Encampment? Ez valami side quest. Ja, ez oké. Szia vándorságom. Nem, azt azután, hogy felszabadítod. Vagy mi? Ja, igen, ami után felszabadítod a főquest után, igen. Befarmolunk még majd egy kis pénzt, ezt úgy kezdem el a faluépítést, addig felesleges. De azt mondom, amikor már lesz olyan 30-40 ezer, akkor nekiállunk, addig szerintem nem. Most van nálam 20 000, folytatjuk tovább a küldetéseket, meg a főszálat. Az közben úgyis bele fog botlani mindenféle jó képességű legénybe.
Mondjuk a DLC-s quest ez pont itt van egyébként valamerre fent, ja, itt. Lehet, hogy ütközben megállok, mert igazából most nem tart sem eddig. Erre itt vannak a sátrak. Úgy jöttem volna, nem? Hol vagyok? Ez az. Ja, ez az, jó helyen vagyok. I'll be with you. I'm looking for Sakuno. Ez meg Néma. Sakuno? Baron Rickvold. Isn't this his camp? Rorik vad németek? You won't get nothing out of him. You must be Radzig's man. I heard he was supposed to send someone. Yes, Sir Radzig sent me as a guide. I'm Henry. I'm Jakey. And this here fella, we call the Stone. I can see why. What's up with him? Cat got his tongue? No, more like the dog got it. The executioner's dog. When the executioner ripped it out of him. Anyway, you better come along with me. I'll introduce you to the other fellas. And the chief. These here are the Bearman brothers, Petter and Jan. They're a barrel of laughs, except when they're too drunk to string two words together. Like now. Don't get on the wrong side of them, though. When their blood is up, well, it ain't a pretty sight. Pleased to make your acquaintance, I'm sure. Never mind the fancy poses, Stefan. You're trying to kill the fucker, not teach him how to dance. And you, Dangler, stand your ground. Don't let him lead you round by the nose. Sir? Well, sir, this is Henry. From Lord Kobler. Ah, it's about time Radzig got round to this. We need someone who knows their way around these parts. Leave off with the bowing and curtsying. We don't hold with that tomfoolery here. Jakey! Where the hell are you sneaking off to? Go to the farm and get water. The lads are thirsty. But I went last time. And you'll go next time, you ungrateful pup. Get your ass moving. Snot-nosed brat. Ez a vodzi valaki elmegy benzinért volt. And they thank you with back talk. Where were we? Oh yeah. We need a guide who knows these parts. So I hope I can rely on you, Herman. It's Henry. Right. Well, as I said to Ezt mondja Radzig, Hermon. I don't want to carry any dead weight. We could find ourselves in some very tight situations where every sword counts. I know how to handle a sword, all right? I've heard a lot of fellas say that. They still ended up on the wrong end of one. We'll find out. Stefan, take a break. Dangler, let's find out what Harold here can do. Sure. No problem, Chief. De miért nem lentről? Fuck! You didn't fare badly at all, I must say. You can ride with us. All right, good. Thanks. Don't thank me yet. You don't know what you're letting yourself in for. Should we ride out? No point in going out now. It'll soon be dark. Come back at first light and we'll get going. Oh. Right. You can sleep here in the camp if you want. There's room enough. And you ought to get better acquainted with the fellas. Ez a DLC patrolozós küldetés. De nem fogjuk elkapkodni, az biztos.
Megyünk tovább balra. Jesus, what have you been up to? Are you happy here? It's not worth a damn. If I had any choice, you wouldn't see my heels for dust. Well, what's happened? Did you two get yourselves into trouble? A fine friend you are, assuming it's our own bloody fault. Oh, come on. You know what you two are like. I had to ask. Well, perhaps with that monk. But now, the foreman's got it in for us. If he could, he'd skin us alive. De mi történik itt? Nem jó nekik a munka? Always forcing you to work, is he? If only. That wouldn't be so awful. But nothing we do is good enough for him. There's always some reason for him to yell at us. I can imagine. You know what it's like. We do too little, and it takes us too long, and what we eat's worth more than the work we've done, and it's no fun listening to that sort of shit day after day. And the miller won't stick up for you. I would have thought all the yelling would drive him mad. Not really. He trusts that loudmouth bastard more than us. He's got us down for a pair of parasites. I see. What's so stupid is the mill really needs us. They haven't had any hands here for quite a while, and the mill needs a lot of fixing. But with them around, we can't even get to work. And you definitely don't... You don't ever provoke him? I've already told you once, he's an arsehole. I'd say there's nothing we can do about it. If he wants to yell at us, he'll yell at us. Have you tried talking with him? What do you think? But that just sets him off. He starts saying we're practically bandits, and what he's going to do about it. That gets Fritz going, and he starts yelling too, and... I'd never have guessed he's like that. Well, get a job here as a hand, and you'll soon see. And what does he do during the day? Does he work with you? Good one. He keeps his eye on everything, but his hand only touches the saw when the miller shows up, which isn't that surprising. Why? The last time he did anything, he almost took his thumb off with a chisel. I wouldn't put an axe in those paws of his either. So, he's clumsy and arrogant. That's what you said about your last master, that Nimoy. De ugyanezeket mondtam el most, ez a baja, hogy valami gondjuk lett a munkaadójukkal, természetesen az első nap után. Ja, arrogáns, meg beképzelt, és ugyanazt mondta az előzőről is. Mondjuk azt, hogy ők nem akarnak dolgozni inkább. Me? Do you think they'll listen to me? They did once already, didn't they? They hired us because of you. You could have another word with them. Back then, making promises was enough. Now, it will be worse. You can forget about the miller. It's Thomas you need to convince. The miller takes his opinion seriously. So, will you do it for us? Again? Fine. I'll try and talk to him. Jó, ennek biztos, hogy az lesz a vége, hogy a következő munka is ugyanez lesz, aztán majd valami lesz. Take care. Nagyszerű. Hey, how'd you get so fucked up? Matthew told me your foreman's a fool, and you're not exactly filled with Christian love for him. You better believe it. I'd like to pay him back for everything, and drown him in the river. Drown him? What's he done to you? It was the first or the second day here. We had a disagreement, and I told him off. And then, all of a sudden, we're fighting, and that fucker just throws me in the river. I nearly drowned.
Well, how did you get out? I thought you couldn't swim. I can't. They pulled me out. I was up to my waist in water. I see. Well, I'd be pretty fucking angry too. So you want to pay him back? Exactly. I don't give a shit about anything around here, but that bastard's in need of a good trouncing. I spoke with him briefly and he doesn't seem so horrible. Then you ought to try working with him. He's a sneaky bastard. And arrogant. You should see how he puffs himself up when he's off to play. Majd mindjárt beszélnek én is vele, azt meglátjuk, mit mond. Another mill hand? Aye, but at the neighbouring mill. They call him the Wren. Damned if I know why. Thomas goes there to play dice with him. What about the others at the mill? Are they awful as well? The miller's an old fool. He believes every word that comes out of Thomas's mouth. It's hopeless. And then there's the miller's daughter. She's a pretty lass, and kind with it. But what can she do? Nothing. Not that it stops Matthew gonna see her. But Thomas is the root of the problem. Do you think he's jealous? Is she a sweetheart? He might make puppy dog eyes at her, but most of the time he just struts about like a peacock. I really don't think she's the problem. And what do you want to do about it? Do you think you can come to an agreement? No fucking chance. Matthew hopes so because he likes it here. It's true the work's better than the mines, but the pay's worse. So how do you plan on dealing with it? Leaving? Perhaps. But first, I want to give Thomas a proper trouncing. I mean a real thrashing. And you think that will help? Maybe. Maybe it'll knock some sense into that fat head of his. Or he'll be too frightened to mess with me. That might help. So why don't you arrange a fight with him? If we win, he'll leave us alone. Oh, we could... What? We could lure him off someplace far away and then wait for him. Maybe to play dice with Lawrence. He would have to go through the dark woods. I'll think about it. Ja, akad még azért, persze. Na, nézzük, mi a baj ezeknek? Azt mondja, hogy... Úristen. Még azért van mit csinálni, igen. Na, hol van ez a Thomas? Azt mondja, hogy én itt vagyok. A Thomas az a kocsmában van, az biztos. Hol máshol lenne. Ez itt fürdő, ugye? És ez meg a kocsma. There, satisfied? Volt Thomas. My respects to you. Lawrence from Burdine sends word that he has some time at night and some groschen. Lawrence from Buddy. The Wren. You had dealings with the Miller Peshek. Ah, you have it all mixed up. Peshek is from the Ratai mill. You're right. I do have it mixed up. And Lawrence, you say? Ah, the Wren, of course. Ah, I must have misheard you. Yes, I'll definitely stop by. So what do you think about the workers I brought you? If I hadn't put in a good word for them, the miller would have thrown them out by now. I heard them say something else. So they're complaining, are they? I provide for them, and all they do is slack off. Isn't it the miller who provides for them? He can't manage the work anymore. If it weren't for me, there'd be nothing left standing around here. But you need the help anyway, and they're pretty handy. Maybe, but they're in no danger of overworking themselves. They act like they're too good for the mill.
And I saw them eyeing up Jane. Nothing strange about that. She's a pretty girl, and she's of an age to marry. It's not marriage they've got on their minds. They'd have their way with her, then before her belly started to grow, they'd have run for the hills. Look, we can reach an agreement. You need the mill fixed, they need the money. If they have peace to do their work, they'll be able to finish it faster. But... And then they'll take their groschen and leave. The mines will open again, and the faster they get their money, the quicker they'll be gone. But do you really think I can trust them to do it? Will they do their work and leave? And leave Jane alone in the meantime? Of course. They're not interested in the mill. They just need the coin to pay their debts. Once they've got enough, they'll have no reason to stay here. I never thought we could sort it out this way. I've known them for a long time, and you can rely on them when it comes to this. Everybody will be better off. All right. If they keep their part of the bargain, I'll even give them a few extra groschen. But woe betide them if they don't. You can tell them that. Take care now. Oké, Matthew-val lehet beszélni, hogy állunk, azt mondja, hogy... Ügyesből is dolgokat el kell intéznünk. Jesus, what have you been up to? It took some doing, but I made a deal with him. I'm glad to hear it. So we can stay here? He'll leave us be? He'll leave you alone, but there are conditions. Once you finish your job, you'll vanish from here. But you'll get an extra groschen or two for your troubles. And that's it? I thought... Never mind. Oh, and you're to stop dallying with the miller's daughter. Keep on mucking about with her and you'll muck things up for yourselves. The fucking bastard. He can go fuck himself. He'd better give us enough groschen to make it worth it. But I suppose I should thank you. You may have bought us some peace and quiet, and that's better than nothing. Here's something for your help. Na, kaptunk 100 groschent, frankó. Ennyi? Jó, elvileg ez kész is, akkor ez a küldetés. Oké, ezt lezártuk. Hol a lovam? Itt a lovam. Jó, mehetünk a fontosabb dolgok irányába. Merhojjedbe fel kéne... Várjunk csak, a izé meg azt mondta itt ez a DLC-s csóka. Ride out on the first mission. Kuno wants to leave during daylight. Azt szerintem most van. Aha. Visszamegyünk akkor. Most mi van? Hogy várj, a daylight az napkelte lenne? Nem napnyugta, az napkelte, ugye? Daylight-ja, valószínűleg az. Rendkívüli.
what did Betty have? Yeah. What's that? Yeah. Ugye átjöttem itt, Merhojed az meg erre lesz, oké. Okay. Malom megjött tovább az úton. Jó, és te kellett jönni, szuper. Only bandits creep. God be with you. Azt mondja, hogy beszélni szeretnék a fogójjal. need to talk to that captive. Sorry, no one's allowed inside. Senki nem mehet be. Ez a Melikárnak a parancsa, oké. Okay. Én meg Sir Radzignak vagyok a... nem tudom ki -e. And I urgently need to question the captive. I don't care if you're the Pope's envoy. Ezt se érdekel, hogy csak maga a pápa küldött. You want to talk to the captive? You have to get permission from Melikar. May the Lord watch over you. Ennyi, hát akkor... Mi történt itt? What's happened here? Things are bad, very bad. First we get attacked by them brigands, barely come Először out valami of that brigantik alive. megtámadták őket. Now, the plague. Plague, you És said? akkor most még valamilyen járvány van. So, something's up with the village. Even the livestock are dying. It's a gruesome sight. Egész élővilág meghalt, vagy haldoklik. Ki támadott meg? I don't know. Some bandits. Nem tudom, néhány bandita. Was raised, they've been marauding the whole province. Mióta ugye a Skeletot megtámadták, azóta izé van feltetére át itt minden, az egész provincia. Did you put up a fight? We most certainly did. Once Melikar heard young Straw shouting to the hills, he handed everyone a pitchfork or a flail, and we ambushed the bastards. Good on you. How did it turn out? We gave them what for until they turned tail and ran. But they cut up young Straw. Azt hiszem kapcsolok légkondit, mert megőrülök, mindjárt jövök. They didn't live to see morning. Az igazság, hogy nagyon meleg van. Azt mondja, hogy ki a Melikár és a Straw. Who are Melikar and Straw? That's right, you're not from around here, are you? Melikar's the one looking after things round here now. Before that, it was down to Smill from the Neuhof stud.
but they killed him that time they raided the place. And young Straw is the son of Andrew, a local woodcutter. Or was, I should say. The bandits saw to that. His old man isn't taking it well. Ó, megölték a banditák a Strawnak a fiát. Where will I find Melechar? If you stand at the main gate of the stables and look across the road, Melikar's is the house on the left. És a Straw hol van? I'd like to talk to Straw. I see. Well, if you stand at the main gate of the stables and look across the road, you'll see Straw's house on the right. Oké. Tell me more about this plague. Mondj valamit a It sounds terrible. Worse than you can betegségről, vagy ezéről, járványról. Livestock, sheep, chickens, all dead or dying. Minden egyes élő világ. A birkák, csirkék, minden meghalt vagy haldoklik. Semmi kétség, hogy az emberek következők. I'm sorry to hear it. Oké. I'm looking for Matthias. He works as a stable hand at the stud farm. Matthias. The brigands got him. Poor lad. He's lying wounded at the stud. Oké, bent van az istálóban a Matthias, ugye elkapták a brigantik és megsebesítették. Thanks. That'll be all for now. God be with you. Na nézzük csak a küldetést. Azt mondja, interrogate, igen, talk to Matthias. Azt mondja, hogy ha bent van, akkor az itt van. Hát lehet, hogy jobban járok egy fákjával. Meg is vagy. Ugye a kezdőfalunkból egyik ilyen barát. Sir Radzig sent me here to investigate the raid. Sir Radzig? Looks like you've come up in the world, mate. You're here as his envoy? You could, but it's that way, azt mondja. He took me into his garrison. Befogadotta, He took me into his garrison. Hal, the blacksmith's boy, in the service of his lordship. Who'd have ever thought it? My luck hasn't been so good. Én szerintem nem ilyen jó, azt mondja. Hát te is lehet, belőled is lehet ilyen lovak, hogyha összeszeded magad, haver. Tehát te túlélted, ez is valami. This you have work. You need to try harder. Nem, jó az. You survived. That's something to thank God for. True enough. If I were in your shoes, I'd get the hell out of here. There's some disease spreading. Disease? Jó, hogyha helyedben lennék, akkor elhúznék innen. Whatever it is, it's bad. It started the day after the raid. First the horses got sick, then other animals, and now people are falling ill too. Oh, damn. És te hogy vagy? Well, at least I haven't caught the sickness. But you've been hurt. Nem kaptál a betegséget? It happened during the raid. One of those damn bandits fell. Ja, ugye ez alatt történt a fosztogatás alatt. A banditák, ugye? Banditák kapták el. Tell me about the raid. What do you want to know? Mit akarunk tudni a raidről, azt mondja. Azt hallottam, elfogtál egyet. I hear one of the raiders was taken captive. I'd like to question him. Aye, old Melechar let him have it over the head with a flail, and now he's locked up in the barn. But be careful. Istálóba bezárták valahova. That fucker killed young Straw, and his old man's ja, hogy az ő ölte meg, akit bezártak, az ölte meg a fiatalabb Strawt. Megértem Strawt, hogy bosszút akar. I understand old Straw wants revenge, but first I have to question that bandit. De előtte meg ki kell kérdeznem banditát. No skin off my nose. Good luck then. Jó, azt mondja, hogy what did these raiders look like? Hogy néztek ki ezek a banditák? I don't know. They came at dusk, so you couldn't see their faces. Sötétedéskor jöttek, nem láttam az arcukat. You talked to them? No. They were shouting at us. 20 voltak. Very sure of themselves to begin with, but when we hit them in the woods, they didn't look so brave. I know you've got courage enough for any man, but how did a bunch of untrained villagers manage to hold off armed bandits? One of the village lads caught sight of them coming through the woods and told Melechar, who roused the whole village, and everyone grabbed what they could. Pitchforks, axes, flails, and we went out to face them. What?
You mounted an assault against them. Aye, and that was the key. It was the last thing those whoresons expected. A few of them still managed to break through to the village, probably wanted to torch it. But even the women here were armed with what they could find, and they took the bastards by surprise. Jó, igazából ugye meglepődtek a banditák is, mert amint észrevették ezeket, riasztotta az Amerikár az egész falut, és minden egyes ember a faluból, amit kezelőgyébe került, ugye fejszel, kapa, mit tudom én, ezt megragadták, aztán megtámadták a banditákat, meg talán lóháton. Érdekes, azt mondja, hogy a betegségről beszéljünk. When did this plague start? Mikor kezdődött az egész járvány? Közvetlen a támadás után a lovak ledöltek Először a lovak, azt utána a többi állat, és akkor most már az emberek. Mik a jelek? I don't leave the house much, but folk complain of fever and shakes. Some are throwing a shakes az remegés, azt tudom. Spewing from the other end. Has anyone died from it? Aye, old Verba. Although he was already on his last legs, so no one knows for sure if it was the plague that got him. Either way, the animals are dropping like flies, and people will end up the same for sure. Who's ill now? I don't know. What with my arm the way it is, I don't go outdoors much. Mióta megsérült, azóta nem ment mindenki, úgyhogy nem tudjuk, kik a betegek. Jó, majd megkérdezzük mástól, oké. Merhojed. Merhojed. I haven't been here long enough to learn much, but ask away. Nincs sok idejét, úgyhogy nem biztos, hogy tud mindenre válaszolni. Tell me something about straw. Can you tell me something about old straw? He's a woodcutter, tough as they come, and a he's been out of his mind since his boy died. Forrófejű. Depends how you look at it. Folk are afraid he'll snap or drink himself to death. What's worse, his wife caught the sickness, and he's not taking care of her. Where can I find this straw? When you take the main gate out of the stables, you'll see two cottages outside. Straw lives in the right hand. Right hand van, ja, oké, az rögtön itt van mellettünk, azt mondja, tell me something about Melikar. What's Melikar like? The locals look up to him. Smill used to helyek felnéznek rá. He was killed in Neuhof. I know. Sir Hanush hasn't had time to appoint a new vassal, and folk need someone to speak for them, so they picked Melikar. Thank God you had someone here who could take the reins. Aye. Szia, Peti. Minden oké, nem megy rosszul, abszolút. Kipróbáltam azt a Trepan 2-t, de majd azt szerintem normálon végigjátszuk, mert kipróbáltam a legnehezebb szintet benne, hát abszolút lejátszhatatlan legnehezebb szinten. Nem is gondoltam volna, hogy ennyire durván. Jó, mondjuk igazából figyelmeztetett is a játék, hogy semmi értelme. What's Melikar like? The locals look up to him. I know. Egyszer elmondta, várjál. Jó, igazából ez ennyi. Na most itt beszéltünk a gyerekkel. Beszélünk a két emberkével is. Nálad mi újság van, Peti? Ezeket ki kell dobjam sajnos. Megromlottak, van ilyen. Azt mondja, hogy ha itt állok, akkor jobb oldalt lesz az öreg, bal oldalt meg a másik. Azt mondom, hogy kéne menteni egyet, mielőtt baj lesz. Itt az örege. Ha? Nem lehet vele beszélni, miért nem? Lehet, hogy már este van. De jól lehetett feküdni hidegben egy kis szalmán? Hát ebben az időben ez volt, vályog.
Várj egy kicsit, ja, itt van-e? Ask local bailiff. Itt van a situationről, meg kell kérdezni a helyi vezetőt. Majd mindjárt megkérdezem én az öreget, hogy mi a helyzet itt. Kelj fel, ja, itt ez a Melikár. Are you Melikar? Aye, that's me. I need to speak with the prisoner. And why is that? Miért? Who might you be? Henry, envoy of Sir Radzig Kobbler. Beszélnem kell a fogollyal és kérdezik, miért ki vagyok én. I'm sorry. I have other things on my mind right now. In case you hadn't noticed, we have pestilence raging here. And Sir Radzig won't help us with that. Any more than he helped us when we were attacked. Igen, azt mondja, no one could have known what happened. Radzig knows nothing of the plague. No news has reached Ratai of any disease here. Ja igen, mert hogy nem tudnak még róla, hogy itt mi történik. Well, since you serve Sir Radzig, you might be of some use. If anyone can be. Szóval mivel a Sir Radzigot szolgáljuk, hát ezt tudunk segíteni. There's a stable hand living with us here, Matthias. Yes, I know him. And he knows some girl who helps out in the monastery infirmary. Johanka, őt ismerik a faluból. Falubeli volt. If she's actually there. 2 hét leállás és pihenő? Akkor azt élvezd ki. Gott, de azt mondja, micsoda monastery and help you. Jó. El kell mennünk a monostorba, és akkor elhozza össze Johankát, mert az gyógyító. At least for taking the trouble. But then, even if you cared nothing for us, the prisoner's got the pestilence too. He'll die without help. If I have to go to the monastery, I need to know as much as possible about the disease. I'll definitely need to know its symptoms. They're bound to ask me that. It's hard to say. My wife is feverish. Others have the chills. I heard some are throwing up. Others still are breaking out in sores. But why don't you see for yourself? People talk a lot and I don't know what to believe anymore. Very well. I'll make the rounds. I've daubed lime on the afflicted houses. But don't stay too long in those homes. That I can promise you. Megölték a házakat, aztán azt mondta, hogy ne nagyon tartózkodjak túl sokáig az ilyen házakba, amik meg vannak jelölve. Hát. Én halhatatlan vagyok úgyis. Igazából innentől kezdve teljesen mindegy. Investigate the plague in Merhojed. De mit nyomozzak rajta, ember? Mit mond a quest? A Word with Johanka Monastery. Oké, az a második része. Adventikos szorult, nem? Ez bajnoki... mi az? Lovagi tornáról nyert sapka, azért ilyen. Ez ilyen menő. Senkinek nincs ilyenje. Nyomozzak, hát de miután nyomozzak, báz? Buzz like ír. Beszélgetni kéne egy-két emberrel, csak azban egy este van. Ébresztő! Brother, dearest brother, is that you? Micsoda, én nem vagyok a bátyád, haver. I'm not your brother. No, I'm not your brother. Then go away. I want my brother. Brother, my brother, where are you? Ha hazudni kellett volna neki, én vagyok az. Brother. Igen, én. Yes, it's me, your, brother. Everyone is nearly here. We need to get the scallops for the fair.
Ráéreztél, Peti, az advent nem sokára itt van, ennyit mondott a fickó. Wait, you're not my brother? You're one of those brutes. Brother, lock the door. They're back again. Please, God, no. Brother, don't you recognize me? Nem ismersz fel, testvér? Hát ebben a sisakba bárki lehetek. I was gone for a long time. I've come back home for Advent, remember? Yes, yes, I remember. Give me a drink of water, brother. I'm thirsty, terribly thirsty. I feel like I'm burning in hell. I can drink a pitcher of water and right away I'm parched again. God be with you. Hát sokat többet nem tudtam meg most se. Nem baj, brother. Hello. Shopguard. Hát a Shopguardot most nem fog kergetőzni, hogy látom. A hangod se a régi. Hajad is milyen? What? Have you come for my wife? You're out of luck. I'm old Straw, don't you know? Straw! You've taken my son. But you shan't take my wife. You bastard. Most kivel beszélget? Calm down, Straw. I've come to help your wife. Mit hazudjak neki egyébként a kettő közül? I've come to help your wife. To help her over to the other side. Isn't that God's own truth? I don't have time to explain everything to you. I need to... So you don't have the time? Come here, you fucker. Anyádat. You're gonna cry now? Most úgy elverlek acélkesztyűvel, hogy a fejed leszakad. Belerúgjak oda a oldal, a kezedet letöröm. Mondta, hogy eltéplek ketté. Rávert egyet a buksira, 10%-os ezért beadta. Kábulást, azt utána még rá is rúgtam egyet be oda a sarokba. De be is üt a sarokba, megsértődött, tessék. Leave me be. Leave me be, all of you. Leave me be. Don't speak to me. Leave me be, all of you. Don't speak to me. Leave me be, all of you. Hát de ő támadott meg. Na most miért ilyen hülye valaki? Charlie, egészségedre. Minek támad meg, ha nem bírja pofont? Fever. Just like Melchar's wife. Várjatok, megpróbálom ezt újra, mert ez itt nem stimmel. Ja, beszélgettem velük, ezeket gyorsan csak átpörgetem. Ezeket a beszélgetéseket hama. Kimszik, szia! Ne csukd már be az ajtót előttem! Szép napot neked is! Ezt átpörgetem, mert az előbb ezt lenyomtuk, csak ugye most újra töltöttem, mert majd a másikat választom a fickónál. Oké.
Nem érzi jól magát. Szia, Kövess. Na, most beszélgetünk ezzel a jó képességűvel is. What? Have you come for my wife? You're out of luck. I'm old Straw, don't you know? Straw! You've taken my son. But you shan't take my wife. You bastard. Maradjál csömbbe. Calm down, Straw. You're telling me to calm down. Why the fuck should I be calm? Because if you don't calm down, I'll Ja, jó, akkor ő alapból hülye, nem lehet vele mit kezdeni. Jó, akkor ő vele... Ő neki csak ki lehet taposni a belét. Gyors csata volt. Hát K.O. Jó, hát akkor itt van egy hülye. Na. Fever. Just like Melkar's wife. Jó, hát akkor nyomozzunk, azt meglátjuk, hogy mi lesz. Bár nem tudom miután. Megpróbálok beszélgetni itt emberekkel, hát ha. Ott egy Floe, hát hello! Szia Floe, köszi szépen a 20. hónapot. Mi újság, de rég láttalak. Milyen rangod van most? Nem, ugyanaz a Blacksmith legény vagyok, csak szereztem páncélt igazából. Azt mondja, nem lehet megpiszkálni. Na, ővele tudunk beszélni. De látom, hogy rá van festve az ajtóra, és... Itt azért vagyok itt, hogy segítsek. My name is Henry. I'm going to the monastery to get help. It's long past time. The Lord's already taken my poor Anthony. And what do you want from me? I need to know how the illness afflicted your husband. Yes, I'll tell you everything. Lakásod? Na, merre? Bury my husband. I'm too weak. And Melikar said the dead should be buried at once. Of course I will help you. Of course I'll help you. Thank you. We have to bury him at the back of the house. There's a lovely linden tree there. I understand. I'll dig the grave there. Thank you. When you're ready, come back. I'll say goodbye for now. Sírt kell ásnom. A ház mögé. Where is the ház mögé? Elvileg van itt egy linden tree. A linden tree az milyen fa, srácok? Mi az a linden? Mit jelent? Ki tudja? Osztrák határtól 15 km vette a házat. Hogy mi? Ja, nem. Onnan hoztad el a konyhabútort. Hirtelen nem tudtam, miről beszélünk. Hásfa, kösz. Kösz. Csak már akkor annak hívom. Ja, ott vettél lakást? De az Sopron környékén van, nem? ...50 négyzetmétert. Azt hány 100 millióba került? De vastag vagy ilyenkor lakást venni. It's done. Gratulálok hozzá, amúgy. Thank you. Now please take him there. Oh Lord. De akkor már teljesen máshol dolgozol, nem? Mert hát nem hiszem, hogy onnan bejársz Győrbe. Ez azért messze van.
Investigate, take the body. Nem kellett becsomagolni valamibe amúgy a testet? Nem úgy szokták, na mindegy. 18 millió hitelt vettél fel, jó, azt mondjuk nem kellett volna írni, mert senkire nem tartozik. Az komoly. Hát kitartást hozzá, Klaukám, kitartást hozzá. Merciful God, have mercy on his soul. Grant him a place in thy kingdom. Grant him eternal rest. Amen. Will you please tell me about his illness? Certainly. My husband had the fever all over. Anything else? Nem, mint egy albérlet, csak az övé lett, tudod. Azért mondjuk annyiból, igazából. He was writhing all night through. He must have hurt terribly. Thank you. Hát Klaus az dolgozott sokat eddig is, szerintem nem kell félteni. Gondolom azért. Jó, hát nem tudom, mit kéne investigálni egyébként még itt, srácok, fogalmam nincs. Brother, dearest brother. Yes, it's me. Everyone is nearly here. We need to get to Skalitz for the fair. Szia, Pajatek. Tell me, brother, how are you feeling? Wait, you're not my brother? You're one of those brutes, brother! Brother, don't you reckon? I was gone for a long time. I've come back home for Yes, yes, I remember. I'm thirsty. Terribly thirsty. Nagyon ki van száradva. Ah, ez is egy izé. I can drink a pitcher of water. Tüzel, mint a pokol. Oké, ez is egy, ezt kell egyezni, mert ez is ugye egy tünet. Itt van valaki fent. What? No, go away. Maradjál, mert csömbbe nyomozok. Jön a nappali előszoba, várja, hogy megnézem. Ja, ha látom, jó lesz. És mennyit költesz még így külön rá? Mert gondolom itt még a berendezés, meg ilyenek azért most mennek. Kell átmenni.
Akkor te lényegében nem is igazából a házra vettél, vagy lakásra vettél fel, hanem inkább a felújításra, nem? Mert szerintem azok viszik el a pénznek egy jó részét. Azért most akár is számolok, majd 50 négyzetméteres kecó, főleg egy olyan, nem tudom, hogy ott mennyibe kerülnek a lakások, de én azt mondom, hogy legalább a 2/3-át azt a önerőből kifizetted, én szerintem. De ezt így ne is mondjál rá semmit, mert ennek igazából senkinek semmi köze hozzá. De gyanítom, hogy valahogy így van. Hát az, hogy igazából akik elkapták, ugye ez nem biztos, hogy itt Pest is járvány, csak hogy járvány van, és akiknél megbetegedés van, azoknál fel van jelölve az ajtó, igen. Az végül is, ja. Na most elméletileg ugye itt vagyok, ezen a helyen, ami tök jó nekem, mert az utat követve ide kell lejutni. Szuper. Bal első. Arra figyelek is, hogy több questet ne vegyünk most fel, mert sok lesz. Jó, és itt este kutya gólni. Nagyszerű. Holnap délelőtt, srácok, majd ezt a Trepan 2-t újra nekiállok, csak szerintem normál fokozaton végig túrjuk, hogy lássuk azért, hogy mégis miről van szó, mert azért nem akarom azt se, hogy most kaptam egy kulcsot, aztán legalább vigyem végig, ez teljesen mindegy, hogy milyen nehézségen. És szerintem holnap majd neki durranok, de normálon szerintem egy húzam bele is tudom darálni az egészet. Itt szóltak hozzá, legalább látjuk, hogy nagyjából miről szól. Hát, ja, azt gondoltam. Gondoltam, hogy nem 2 forint. Azt gondoltam, hogy nem 2 forintos mutatványok ezek. Johanka, gyere ide, itt vagyok. Johanka? Henry? Henry, és hogy ismertél fel? Me too. I heard that you're doing well. Not right now. Matthias sent me. Matthias? My God, did something happen? Igen, történt, járvány van. Jó lenne, ha ott lennél már most. I don't know if you've heard about it, but Merhojed was attacked. Oh God. How is Matthias? Wounded in the arm. He's being brave. És nem akartál erre közelebb egyébként lakást venni, vagy inkább ez csak az, hogy ott találtál, vagy nem értem. Before you go, there's something else. Hát, hogy mi vezetett oda? Some kind of disease has taken hold in Merhojed. Their livestock has died off, and now the people are coming down with it too. I thought maybe someone here might know what to do. Merciful heavens. How awful. It's a good thing you've come here. If there's any hope, this is the place to find it. You need Brother Nicodemus, the monastery physician. He may know how to deal with it. Very well. Jó, beszélnem kell ezzel a Nicodemus testvérrel, mert ő itt egy fizikus, meg tudós. Aztán majd ővele találunk megoldást erre a járványra. You wouldn't happen to know what Fritz and Matthew did here, would you? Don't even talk to me about that. They weren't badly injured compared to most of the others here, and after lying in bed for a while, they got bored. So they started drinking. I'm trying to help people in dire need, and the two of them are drinking with that cretin Elias. They always have been thoughtless, but at least they were punished for it. Who is this Elias, anyway? One of the ordinal monks who helps out here. He was the one who brought the booze. All three of them got friendly pretty fast. You know what they say about birds. Ja, ott volt Szimpi, az igen. Jó, de valami oka csak volt, azért kérdeztem kíváncsiságból. And do you know what got between them? I don't have a clue. One minute they're the best friends in the world, and then a lot of yelling and furniture flying around. They threw Fritz and Matthew out straight afterwards.
What kind of person is this Elias? A timid kind of fellow. And why is he being so hard on Fritz and Matthew? They're drowning in debt because of him, and it seems all they had was a small fight. I don't know. He was the one who wanted to befriend them in the first place. I don't believe it's because of any property damage they did. It's got more to do with wounded pride. Thank you. That's all I need. Thank you. Oké, nézzük csak. Más nem akartunk vele beszélni, más nem. Jó. Beszéljünk ezzel a Nikodémus testvére. Öreg, jobb lenne felkelni Halloweenbe. Some kind of disease has taken hold in Merhojed. Johanka said that you might be able to advise. A disease, you say? How intriguing. Hát annyira nem. Intriguing? It's terrifying. I'm sorry. I didn't mean to sound uncaring. Tudósok így beszélnek. Right. The important thing is whether you can help us. I can't say at this point. I need to find out a little more. Tell me, has the whole village come down with it? Ja, az egész falu. I expect so, or why would they be so fearful about it? Merhojed? Isn't there a stud farm there? And what of the animals? Did they get infected too? Infected? Yes, az összesnek vége, az összes állatnak. And they've all died off. The horses, the cattle, chickens, and now it's got to the people. That is most intriguing. Sorry, I mean to say it's most unusual. Do you know the symptoms? Tudjuk el a symptoms, ugye a tüneteket. Biztos tudjuk. Yes, more or less. Többé-kevésbé. I have several extensive volumes here in the library. Describe the epidemic, including the symptoms, and we could take some guidance there. Can you read? Tudok-e olvasni? Hogy ne tudnák, én? Persze tudok. Mindent tudok. Harcolni is tudok. So, where shall we start? Evidently there's something amiss in the digestive tract. In the what? The digestive tract, Henry. Right. The trouble lies between the mouth and the arsehole. Uh-huh. Sure. Just so. We can rule nothing out at this stage. You look in the Breviarum to Sickness Azt inkább nem fordítjuk le. It's a renowned manuscript from Salerno, written by one Johann of St. Paul. But I don't know Latin. Fortunately for you, our brother librarian is translating these momentous medical works. Szerencsére a testvérek a könyvtárban lefordították latinról a könyvet. Úgyhogy nem baj, ha nem tudunk latinul. That will guide us. I'll try the proven classics. Avicenna and his Canon Medicinae, and Galen's magnum opus, the Ars Medicinalis. Oké, jó, akkor az ennyi. Na, most, hogy ez megvan, kezdjünk el olvasni. Nézzük. Where did I put those books? Compile for Morse, Blood Yellow, Bile. Klaú, köszi szépen az ajándék előfizet az ide-odának. Klaukám, nagyon szépen köszönöm az ide-oda számára ezt az ajándék előfizetést. Jó, ez nem az. Nézzük csak, mi van még itt. Azt mondja, Plague, az exhibits many signs. This include fever, specific cough, perhaps even. Jó, azt mondja, hogy sick. Interesting case of balance of fluid. It's human and animals. Beatus dance. Micsoda? Draw animals into. Oké, hát ebből sokat nem nagyon lehetett érteni, mindjárt beszélek vele, azt meglátjuk, hogy mit fog mondani. I think I have it. Yes? And what do you make of it? Hát, plague. It's turned out to be the worst. The plague. Really? That sounds rather unlikely. But if Master Johann of St. Paul's says so, who am I to contradict him? We shall have to prepare some medicine at once.
I could help with that. Really? Really? Yes. I know my way around the alchemistic arts. An ordinary fellow who knows the arts of physic? Who would have thought it? Excellent. Quiet! I'll give you the recipe. And you have my permission to make use of the monastery laboratory. I'll get started right away. I, meanwhile, shall head straight to, where was it again? Merhojed. Oh yes, Merhojed. I'll take Johanka with me. She has no equal in caring for the sick. Once you have the medication ready, hurry after me. Jó, meg kell csinálni gyorsan a szérumot, aztán ezek meg addig mennek Merhojedbe. There's one man there who needs your care more urgently than anyone. He's an important witness in the investigation of some murders. Out of the question. I shall spend time with the sick in order of their medical needs, not your worldly needs. Farewell. Jó, álljunk hozzá, vagy álljunk neki, vagy mit tudom én. Kell nekem? Mi kell nekem? Menjünk innen kifele. Van bent, ami kell. Prepared remedy. Remedit kell csináljak. Várjatok, az ott az. Közvetlen mellette. Itt kell, hogy legyen akkor. Meg is van. Itt van-e? Na kérdés csak az, hogy a remedit. Ott is van. Mi kell hozzá? Ez a 2 Valerian meg egy Wormwood, természetesen ilyenek nem hiszem, hogy vannak nálam. Egy íme. Bandage az. Ó, hogy ne lenne. Na kérem. Még egyszer. Oké, ez kell nekünk, ebből kell 2, abból 1. Hogyan kell megcsinálni? 4 spirit, ugye ez ilyen pálinka vagy alkohol. Drop the Valerian in the cauldron and boil for 3 turns, igen. I won't get any sleep. I just won't get any Leave to cool, grind the wormwood, drop the wormwood, okay. But do not boil. Do not boil. Na, nézzük csak. Kell nekem olyan, hogy Wormwood, meg Valerian. És akkor 2 darab Valerian kell. Ja. Jó, azt mondja, kell Spirit. A Wormwoodot azt össze kell őrölni. Oké, azt mondja, a Valeriant azt ide. Úgy. Kell forralni, azt nem írta. Három kör. Első kör. Második. I just can't. És a harmadik. Jó, közben őrlünk egyet. Hozzáadjuk. És elméletileg azonnal lehet is csinálni a cuccot. Tehát erre most nagyon kíváncsi leszek.
Jó. Kész. Kiváló munka volt, kérem. És mehetünk is akkor innen. Ugye? Na jó napokat, kész. Visszaérünk, meg lesz, ki is világosodik. Kíváncsi vagyok, mikor jön majd a fáradtság, mert nem aludtunk egész éjszaka. De hát minek azt? Jó, ezt tudod tehettél be. Alkimi asztalra? Jól nézett volna ki. Merhojed. Meggyógyítjuk a plágát. Várjatok már. Megint az van, hogy nem látok kettőjük se. Talán erre. Az mi volt? Azt a rohadt élet, mekkorát ugrott ez a ló. Hát a valóságban, akkor már átugrottam volna ezzel a lóval, ott maradtál volna, de mindegy. Így is jó. Jó, Trident Remedy Merhojed. Ebből megjöttünk. Nézzük, mit kellene csinálni most itt. Na, erre most meg kell találnom, hol vagyok. Go away, leave me alone. Jó, akkor hagylak, hát. Nekem jó. Hát de most nem tudom, hogy mi van. Most meg kéne várni a papot, vagy most mi a helyzet? Jesus Christ be praised. God be with you. Nem tudok velük beszélni. Kész van a Remedy. Trident Remedy to Merhojed, de itt van nálam, haló. Ott van.
Nem teljesen értem, hogy mi történik. Kelj már fel. Haló? Ezt nem hiszem el. Most mit kell csinálni akkor? Most nem értem, a papnak nem kéne itt lenni valahol? Hát a remedi főzetet megcsináltam, és azzal kellett idejönni, de hát hiába vagyok itt, nem értem. Várjátok csak, nincs itt kút egyébként? Épp azon gondolkozok, hogy nem a víz fertőződött meg. Egy patak. Nem tudom egyébként mit kéne itt nyomozni még. Punished for what? Érdekes. No, go away. I've had enough. I can't stand it anymore. Most arra várok, hogy oda tudjam adni ezt a remedy potion, mert nem tudom odaadni senkinek.
Itt a kúte. De jó, örülök neki. Will you please tell me about his illness? Certainly. My husband had the fever all over. Anything else? He had great pains in his belly. He said it felt like it'd been stuffed with rocks. He was writhing all night through. It must have hurt terribly. Thank you. Pedig rendben van, csak... Most a pap az, vagy a szerzetes az mikor ér ide? Ja, azzal van itt a gondom, hogy nem találom őket. Brother. Yes, yes. Is this holy water, brother? It is. Drink some. Oh, and give it várjál. to the others in the house too. Brother Nicodemus will come to check on you. Na, oké. Végre el tudtam kezdeni. Ezeknek adtam belőle elvileg. Ez meg egy idióta. És előre küldtem. És előre küldtem, csak még így is gyorsabb voltam, mint ő. Ez itt a probléma. Ugyan már... Ne nézzük meg egymást hülyének. I've had enough. Now let's wait and see what happens. Működik. Wait and see if the remedy works. Take the remedy to Merhojed. Hát de... Beszélek még itt az izével mindjárt. Valamiért nem tudtam a többinek odaadni, nem értem. Vincent, várjátok, hol van a... Villager, nem értem, gyerekek, hol van a izé? Hol van az elöljáró? Ebbe a házba, ja, ebbe a házba van, lehet, hogy ezt csesztem el, hadd nézzem. Itt van-e? De nem lehet vele beszélni, ez olyan, mint a bevagolt volna ez a küldi. Nem lehet beszélni velük. Bánt milyen harag? Érdekes ez a küldi. I can't bear the pain. Make it stop. De...
A baj, hogy az egész quest, hogy alakul, ez nagyon nem néz ki most jól. Hát fákja már nem kell, az biztos. Hát miért lenne harag, ezt nem értem. Na? Hát... Nem lehet velük beszélni. Kicsit komolytalan ez. Ja, köszi szépen, Clau. Nem tudom, hogy hova kéne tekergetni az időt. Find out from... Na, végre már megjött az öreg is, erre vártunk. I'll have to get something to eat. I'm starting to get hungry. Csodás, itt vannak. So, here I am. How are things looking? It doesn't look good at all, my boy. Do you have the potion? Yes, here it is. Most ért meg csak ide az öreg. 4 doses, you take the rest and let's split up. I'll see to the straw family while you deal with Melikar's wife and the rest. They wouldn't let me go near that prisoner. They want him to suffer. Despite his terrible crimes, to treat a fellow mortal soul like that. Ignorant yokels. That brigand has to live. He's a crucial witness. I'd be careful with such statements. He's done much harm to the good people here. Take care now. Na. Most már jók vagyunk. Give the cure to the sick. Don't speak to me. Ez egy paraszt. Greetings. Goodbye. De most... Na végre. Can't you see I have a cross on the door? Don't worry. Drink this regularly. A remedy. You have hands of gold. Pure gold, my boy. God bless you. Mondta az egész quest fura. Nem élte túl a fogoly. De ez van. Így jártak. De ez is... Mert nem lehet vele beszélni. Optional, give the cure to the sick. És a betegeknek még odaadom a cure-t, mert nem vagyok bunkó. Az opcionális, de... Most nem értem meg, gyógyultak? You're back? Yes, and I have something to make you well again. Good Lord above. Thank you for showing us your mercy. Drink this,
and give it to everyone in the house. I've also brought someone who will take care of you until you get back on your feet. Thank you, Good Samaritan. Jó, oké, akkor elvileg... Jó, akkor meg odaadtam mindenkinek. Wait until the situation clear up. Aha, persze, hogy ne várnék. Valószínű, várni fogok. Nem várunk, hanem itt beszélek az öreggel mindjárt. Ez komoly. Jó, figyeljetek, a főküldetés az megvan, mert megszereztük a infót. Várni kell, nem tudok mit csinálni, mert ezzel pénával nem lehet beszélni addig. És így elindulunk, aztán majd amikor jelez a quest, akkor majd vissza kell ide jöjjek, nem tudok jobbat. Jó, ez kész. Most várjatok, mert van itt ez a főküldi. Jaj, az őrjárat. Oké. Az őrjáratot meg kell csinálni. Először oda megyünk, azt mondja, hogy ki a faluból. Hol vagyok? Itt vagyok. Malom irányába, és akkor le. Figyelj, majd meglátjuk, hogy hogy alakul, mert kapkod nem fog semmivel se. Lehetséges. Akartok. Azt harap kutyát. Ezt meg én itt intézem, mert ez... Ezeknél se volt semmi nagy érték. Hát ezt még elviszem talán, meg ezt. Ezt is elvisszük. Többi kuka. Human bow. Ó, várjál, ez miért van kiequipelve, ne viccelj már. Ezt mikor szereztem?
Okay. Azt mondja, hogy hol vagyok. Elvileg valahol erre fele. Aha. Pontosan arra. Alig látom meg néha ezt az erdei utat. Most megnézzük ezt az őrjáratos küldetést, mert ez már a DLC küld, de meg sem megy be. Valahol itt kellene lennie a sátornak. Ott is van. Itt vagyok, mehetünk. Ó, milyen pajzsod van, az kell. Sir Kuno, itt vagyok. Na, na. Should we ride out? Oh, you'd like to ride out, would you? Wouldn't you rather leave us sitting here on our asses, waiting for you a few more days? Sorry, I had a job to take care of. A job? I believe Radzig assigned you to us. So this is your fucking job! Neki abban felpofodlak. Sir Radzig. You can call him what you like, Henry. Just remember you're riding with us. I'd like to head to the north. Is there anything interesting that way? North of here, Samapesh and Merhojed are that way, and Talmberg is a bit further on. There's stables in Merhojed. I wouldn't mind paying a visit to those stables. We can go through there. And from there? From there, we'll follow our noses. Something interesting is sure to turn up. Kiakadt az öreg, mert nem voltam itt napfelkeltekor. Egy gyárt. Man up and let's go. Sure. Chief. Most gyerekek, munka volt. Az igen. Hát itt már mi történik? A rossz vér, az a neve a küldetésnek. Tipre itt lesz valami para. What a fine day, eh, brother? Indeed, brother. You know what I like best about days like this, Jan? Meg hogyha lelassítom a lovamat, akkor is gyorsabb, mint az övék. Among other things. Nézd meg. Be van nyomva a capsulok, hogy sétáljon a leglassabb módon. All soft and pink in the sunlight. And the fertile valley below, spreading wide and inviting. Dew glistening in a mossy hollow. The sweet aroma of honey in the air. The sturdy poplar, standing tall and erect. It reminds me of that. Nekem van itt a legszebb lovam. That day, where the two of us fucked Fletcher's ma. Very true.
stuffed bird laugh. Your ma's a stuffed bird. I stuffed her myself. I can't smell any chamomile. Na mi van már? Men, how are things? May I? Yes, Fletch? How shall I put it? I'm a little concerned about the prospects in these parts, Chief. Oh? How's that? I've been looking around, and if you'll pardon me, it seems to me that we've been stuck for a long time in the arsehole of beyond. It's not Paris, France, I'll grant you. What I mean to say is, I haven't got any new kit or arrows since the day Jakey joined. It makes me uneasy, Chief. I see. What about the rest of you? Jöttem már valami jó, egy támadás. There's plenty of booze and loose wenches nearby. Not to mention fools in the taverns who don't know when to stop rolling those dice. Dangler? It's the arsehole of beyond everywhere we go. It always makes me uneasy. Jakey? Fletch can complain. I was supposed to get a suit of armor, and all I got was a shitty kettle hat. Sorry, but they don't do hauberks in girls' sizes. Oh, well how did you get yours then? All right, I appreciate your honesty, lads. Don't worry, there will be plunder. We're here to fight, and to the victor the spoils. That's how it's always been. But no purse of silver will shed blood for you on the battlefield. That's what this company Nem nagyon is for. idegeskednek egyébként, azt már I hope látom. you never forget the golden rule. You can joke all you want, moan all you want, but nothing will keep your skins in one piece better than trusting your leader, who you choose by your own free will. So don't ever forget that. Amen. Let's go! Behind me and keep your eyes peeled. Na végre, ideje volt már, mert... Most az alapgyaloglása a lónak nekem. Ez a galop. Már így jelentősen gyorsabb vagyok, és akkor meg nincs sprint. Ez meg a sprint. What do you think we can expect this time, fellas? Groschen, hidden in a piss pot under the bed. Jó, menjenek, azt majd utolérem őket. Chunk of beef. No one there will be eating. On account of it'd just fall out through the holes in their bellies, eh, brother? My mouth is already watering, brother. Mondjuk az 3200 groschenes ló volt, amin megyek, szóval... I'll be happy to play you for your hard-earned groschen back at the camp. Poor old Fletch. Never gets to see the action from close up. What about you, Dangler? What do you expect to find? Futility and human suffering, like always. Always full of good cheer, eh, Dangler? Why don't you take a leaf out of Stone's book and shut the fuck up? Jesus, I wish you'd all shut the fuck up. Keep your eyes peeled, though. There might be someone hiding out here still. Look for clues and question the survivors, if there are any. Still smouldering. Whoever torched it can't have got very far. Nyomot kellene találnunk. Looks like it happened fast. Az igen. God almighty. They weren't even armed. Letérdelt imádkozni, hát az már sokat segít rajtuk, haver. No signs of resistance. They simply slaughtered them like animals. Nem tanúsítottak ellenállást, lemészárolták őket, mint az állatokat. Poor wretch.
Hoppácska. Itt egy üzenet. Meg egy pajzs. Mi ez a címer pajzs? Kuno will want to know about this. House of Zoul Shield. Hadd nézzem meg. Hát elég gyatra, de jól néz ki egyébként nagyon. I found this shield in a shed along with a letter. Seems like someone left us a message. Show me that. I know that crest. It's the House of Zoul. A dangerous lot, God's truth. I don't think we'll find anything else here. We'll stay here a while, just in case. And you should go and report to Radzig what happened. Jó, elmentek, azt reportolhatok. What do you know about the Zouls? What do you know about these Zouls? A family of impoverished nobles. They fought in the Margraviate Wars in Moravia. But what they're after in Bohemia, I've no idea. So I like to go looking for these riders. I will go right away. I thought I could go and search for those raiders. They might not have gotten very far yet. All right. It's always good to have an extra pair of eyes. We'll keep searching here for a while, and then head back to the camp. Jó, vagyis... Mindenképpen fel kell mennem a izéhez, jelentést tenni Radzighoz. Bad Blood itt van-e? Optional. Try and find traces on the attackers reports Radzig. Ja, várjunk, lehet opcionális kijelölni. Akkor valamit leteszek. Ezt most levesszük, mert erre várni kell, és akkor ezt meg benyomjuk. Nézzük csak. Elméletileg jelentés, viszont kéne nyomokat találni. De hol? Jesus Christ, what a massacre. Lovasokat meg kellene találni elvileg. De mi alapján találjam meg őket? Kaptuk ezt a levelet, ez melyik ez? Milyen nyomon tudok elindulni? Ez itt a kérdés. And see if I can find any trace. Ugye nyomokat kell találni, a lovasoknak a nyomait. Hát, találok itt valami nyomot valahol. You found anything interesting? Fuck all. They cleaned him out good and proper. But one fellow was still alive. And what did you do with him? Don't you worry. I seen plenty of wounded fellas, and he wouldn't have made it. So, I put him out of his misery. I see. And did he tell you anything? He mumbled something about some Lord something. Zoul, I think. Huh? He could be the one who left this letter here. This one smells pretty good for a stiff. Hagyd már abba, mit csinálsz, öreg. Would you stop doing that? You think they'll have any use for this stuff? That's not the point. Robbing the dead isn't right. That's what you say. Igen. I say it's all the fucking same to them. They're dead. And Prague Groshen are worthless in Lombardy. Never mind in the hereafter.
I'm telling you for the last time, stop it. And I'm telling you for the last time, I see no reason why I should. Na, fejezd meg, amikor kapsz. Azt mondja, hogy... Because I'm fucking telling you to stop. Now go and do your job. So Radzig isn't paying you to loot corpses. Now you've gone too far. No kurwa! God damn! Bring it on! Fáradtál, haver. Ow! Ow! Is that... Bugger! Mi a öcsi? Várjál már, haver, fejezd már be, mi van, kemény vagy? Elfogyott a stamina. Fuck this! Gone weak at the knees, have you? Oh dear, did that hurt? Még rád is súlyok olyat, hogy megőrülsz. Blood will be spilled. Nem elég még. Ezt nem hiszem már el, mennyi kell ebbe bele? Pornyergen térdeltem 6-szor, érted? Na most beszorultál létre, mert itt fognak összeverni. Ugyadásig rúglak. Na vég! Rá lehet, csak nem tudom, hogy nem öli meg. Úgy ezt kinyertem. Hát de figyelj, nem bírt magával, most érted? Most hogyha hülye volt, vessen magára kertet.
Nem lehet így viselkedni. Jó bírta amúgy Alex Kingja. Az biztos. Na, keressünk nyomokat, mert nyomokat akartam keresni, csak nem tudom, hogy hol. Valami lónyomokat kéne szerintem, vagy nem tudom, tényleg nem tudom. Az most ott ejtődik kicsit. Kipihenni a fáradalmakat. Beszélek ezzel, mert hát ő valamit itt tud. Did the raiders leave any tracks? Well, they came from the northwest. A horse or two and a few men on foot. Anything else? No, Northwest. Észak-nyugatról jöttek? Várjál, hol vagyunk mi? Itt vagyunk-e? És észak-nyugatról hogy jöttek? Itt van egy sátor. Létezik, hogy... Hát ez nem sokat segített nekem. Azt mondta, egy vagy két lovas jött, a többi az gyalogos volt. Itt van egy 3-as kereszteződésünk. Várjatok, mert egyébként nem mondom őszintén, nem tudom, hogy hol vagyok. Ez melyik ez a rész, ahol vagyok? Ja, várjatok, ez lenne az itt, ez a kiégett szakasz. Aha, ez az, oké. Ja, és akkor innen azt mondta, hogy észak-nyugatról jöttek, azaz innen jöttek akkor. Aha. Még azért beszélgetek itt hátha. A haver, te? Did you find any tracks? Some, a horse or two. They rode off through the meadow towards dawn. They were avoiding the road, which is interesting. Towards dawn? Meaning towards the east. Apart from the mounted ones, there were some men on foot too. Well weighed down. Well, they can't move too fast then. No. And what's more, they left a Ezek azt mondja, hogy keletre. One or more of them might be wounded. Either that, or they dragged off some poor bastard from here. Nice work. Thanks. Talált valami vérnyomokat, ez az. Na, ez így már használható. Red Riders, azt mondja report, de megvan. Elméletileg ott van a B. B. Várjál, hol vagyok? A ház. Elvileg itt, ugye? Nem itt? Hol vagyok én? A malmot kell megkeresni, mert a malom az egy nagyon jó kiinduló pont. Malom nélkül kb. Nem találok most semmit. Na, ott a malom.
Ott a valami, és akkor a propeller, de erre lesz pedig. Hogy kerültek ezek ide? Na mindegy. Akkor a minden igaz erre. Azt mondtam, fasz, hogy kerülték az utakat. Aha, és itt is van tényleg. Na, meg is vagyunk. Körülnézek itt is, hát találok még valami okosat. Poor creature, hunted down like game. Looks like they carried away a lot of stuff. They went this way. Jó, nyomon vagyok, ott a vér. Seems they met some resistance at the farm. What a waste. But at least I know which way they went. Na most van baj. Aha, és itt hol keressem tovább? Igazából erre mutat a vér lefele, úgyhogy megpróbálom erre. Ja, de várjatok, ez is még az, nem? Ez is az a fán, oké. Hát tényleg csak itt merre kéne menni? Egyenesen menjek. There they are. Ó. Szerintem mentsünk egyet, mert nem tűnnek olyan gyengének annyira. Mennyi potion van? Még van 5. Akvából csak egy van, nem baj, majd gyártunk. Gyertek, bohócok. Na, ki lesz az első kutyák? What? Ez bug volt, valahogy felmásztam a fára és leestem, azt összetört kezem, lábam. Ezt már töltöm súlyra. Hát mi volt az, hogy felmegyek a fatetőre? Tolatva, ne viccelj már. Gyertek.
Who's there? Well, hey, the pig turns up willingly for the slaughter. I'll slaughter you! You're done for, fucker. Egy megvan. Megvan még egy. Megvan még egy. Bollocks! Megvan még egy. Take that! Bring it! Come here! You call that common? Curse it! You'll die for that! Hát a veret hátba lőtte a barom. Megvan az is. Megvan ez is. De érek rábaszó. Mondtam. Well, gyere. I never. The pig turns up willingly for the slaughter. Nem merciful kill volt. Kitörtük a nyakát. Na. Köszi. Hát már most hát tudom, hogy hogyan kell azért. Kell poti. A poti az jó. Ó, állj. A kutyámnak kaja. Where is that dog? Hát a kutya sajnos most kapott elég sokat, szegényke. Majd visszajön. Ezek most szétszóródtak itt, várjál. Hazel Hunting Bow. Mik ezek a cuccok? Hát, ó! Javítókészlet, az mondjuk nem rossz. Várjál, most azt sem tudom, hogy ki hol haltál meg. Ilyenkor ez a bajám. Egész jó cuccaik vannak amúgy. Nyuszi. Stalwart, ez 300-as kard. Pernont, az is ilyen 300 körüli, azt hiszem. Ó, van náluk kenyér, ez nagyon jó.
Volt még valahol? Talán még itt egy van, ugye? Kész vagyunk. Ja nem, még itt van valaki. Ezeket még nem lootoltam le, oda néz. Egy vagyon. A támadók megvannak, az a lényeg. No, micsoda Noble? Ja, ilyen már volt. Megtelt a ló. Na, az baj. Korábban mentem neki, és a fele emberen nem volt rajta páncél, így azok egy-egy szúrá. Ja, igen, ez számít. Na gyere csak ide, kutyuskám, mert... Szegénykét megverték. Olyan sok HP-mat nem verték le, inkább szerintem majd... Páncélom az kapott. A páncélom az viszont kapott elég jól. Uha. Oké, annyira azért nem gáz a helyzet. Jó, meg tudtam javítani mindent egyébként, ami rajtam volt. Az a lényeg, az legyen 100%-os, a többi nem számít. Jó, nézzük meg. 88-asra visszajött, az nagyon jó. És közben fejlődtem itt. Maintenance-be is. Oké, mehetünk. Elintéztük a rohadékokat, ezek voltak támadók. De a kérdés csak az, hogy most mi a feladat. Vissza kéne menni, gondolom. Azt mondja, reports, Radzig. Ennyi? Ennyi. Band of Bastards. The Radzig has asked. Igen. Jó, akkor elvileg vissza kell mennem a Radzighoz, ennyi a feladatom. Ez jó volt, amúgy tetszett. Ezen az úton jöttem? Itt követtem a nyomokat kifele, akkor erre. Jaj, de jó, hogy a bokron nem tudok átmenni. Oké, meg vagyunk.
Ővelük már nincsen dolgom. Oké, visszajöttem ide. Várj, ez hol volt? Ez a rész, ugye? Igen, és akkor visszafele, felfele kell menjek az úton. És ott jobbra, oké. 66-szor meg kell néznem, mert annyi út van itt, hogy... Szóval lassan el kell menni eladni, meg ilyenek. Azt mondja, hogy a malom háta mögött van a Radzignak a helye. Horsemanship is fejlődött, nagyon jó. Hol az ember? Nem itt kéne lennie? Jó, várjál, ez azóta felment ide vadászházhoz. Mit keres ez itt? Oké, akkor viszont megyünk tovább erre. Elvileg valahol ide jött fel. Vagy nem? Itt már túl kellett jöjjek. De most vagyok megint elkeveredve teljes mértékben. Várjunk csak, ez a ház, vagy nem? Itt a kereszteződés. És akkor, de ide mutatja be. Akkor elvileg jó helyen vagyok.
Hát itt most mindent le tudok jelenteni egyszerre. Azt mondja, I have got bad news. Event in Merhojed. Sir, I'm afraid I have some bad news. We came across a burnt-out farm near Merhojed. Christ! It seems Pribyslavitz wasn't the end of it. Now, this is something else, sir. We found a shield there with a crest. A tricolour star on a blue field. I know that coat of arms, unfortunately. It's the House of Zul. There was a letter there, too. Show it to me. Although I think I already know what it will say. Here you are, sir. Unscrupulous beast. Cruelty and malevolence. I challenge you to face me in a duel. Defend your honor. An ignominious wretch. Well, that's nice. Signed, Hagen Zul. As I expected, old grievances coming back to haunt me. This Sir Hagen wants to challenge you to a duel. Apparently, he still hopes I will agree to this kind of outmoded solution to disputes. But surely you can't refuse a challenge to a duel. What about your honor? Henry, my boy, honor is a splendid thing, and it should be held in high regard. But in time, you'll learn that some matters are not so straightforward. Like this one? Yes, like this one. The only reason Hagen is challenging me now is that he has a marked advantage. I've served as the royal hetman for the last 15 years. Hagen, meanwhile, was fighting in the Margraviate Wars in Moravia, and elsewhere as a mercenary. Which of us do you think would win a duel? That's not honor, but an abuse of honor. Commonplace opportunism. I don't blame him for trying, but I'm not such a fool as to play by his rules. What happened between you and Sir Hagen? That's a long story. Well, if I'm to know what I'm up against, I'll need to hear at least the gist of it. True. All right, in a nutshell. Several years ago, I had to resolve a bloody feud between the Zuls and another family. The Zuls were clearly in the wrong, but refused to accept my ruling. So, I hanged the head of the family, razed their castle to the ground, and confiscated their property. Ever since then, they've had it in for me, not surprisingly. But you acted in good conscience. Yes, although in retrospect it might seem excessively harsh. And it doesn't help that the other family is related to mine. What happened between you and Sir... That's a long... Well, what are we going to do about this? You and Kuno's band will just have to deal with Hagen and prevent further mayhem. The longer he's marauding around these parts, the greater the chances that I'll finally have to succumb to his conditions. So you'd fight him, if it came to that? Let's hope it doesn't come to that. But maybe there's something else behind this challenge. Maybe it's coin he's after. Who knows? All right. We'll deal with him, sir. I'm sure you will, Henry. Cool. I've returned from Merhojed, sir. How does it look there? I brought them help from the monastery. Brother Nicodemus and Johanka from Skalitz. Fortunately, Nicodemus was able to cure the disease. Well, at least what he's doing looks promising so far. Thank Christ. Some good news for a change. What about the captive? Did you question him? He was infected too. I see. Did he survive? No. Meghalt. But even dead he was of some use. It seems that bandit was a messenger. He was carrying a letter. That's interesting. And what's in the letter? Okay, azt mondja, take a look for yourself, sir. I haven't read it yet. I can't read, de hogy is. Take a look for yourself, sir. Odaadom, hogy nézze meg ő is. The names of the sender and recipient aren't written there, just the initials S and T. Seems to have some quarrel between them. This S person is threatening to finish with counterfeiting. Ezt a küldet visztük most tovább, ez a fő küldetés a játéknak, ugye az a másik, ez a... Amit elkezdtünk, az meg egy DLC, az ráér. That sounds like a promising lead. You go to Sasau and find out what you can about this foreign knight. If he really is following Menhart, then he must... Megyünk Sasauba, csak előtte szerintem eladom ezt a sok szajrét. Don't go yet. There's something I'd like to talk to you about. Goodbye.
Oké, ez így jó is. You haven't disappointed me. Úgy néznek ki, mint a varacskos disznó amúgy. But none of them could find out as much as you. At least not without beatings and torture. And that doesn't always work. You're a godsend. Kéne vennünk egy láncgatyát, mi nem tudom. Thank you, sir. Now go and find out who's behind everything, and then we'll deal with them. Yes, sir. Sir. What is it? Sometimes I ask myself what it all means. De volt pluska, csak egy részét újra játszottam a játéknak. Most így jobban élem, meg türelmesebb vagyok. It's a hard question. I'm no theologian. But long ago I came to the conclusion that the only thing that makes sense is that it's all a trial. Life is one long series of problems to solve. The more you solve, the better a man you become. Igen. I never thought about it that way. Well, just look at the pampered ones who have no concerns in life, like young Lord Capon, for instance. I shudder to think how he will rule when his time comes. Tribulations spawn in life over and over again, and we must stand our ground and face them. So, I go to Sasau and solve this one. You can rely on me, sir. Good luck, son. Oké. Na. Menjünk vissza akkor Sasau felé. Ezt meg majd később folytatom, mert ugye ez DLC-s küldetés, ez nem olyan fontos, viszont erre is kell nekünk majd valami. Question answered. Oldad Glister. Ja, ez a főküldő, jó van, csak még most változtatgatja. Na, itt vagyunk fent az encampmentben, azt mondja, hogy talk to Merhojed. Ez lehet, hogy közben kész lett, ezt gyors megnézem. Ennyi baja van egy gyökérnek. Merhojed az hol volt? Az itt van fent való. Na. Ja, erre lesz. A füst elvileg eltűnt. Nem, még megy. Lehet, hogy még nem nincs vége a járványnak. Próbálok beszélni az emberrel, hát sikerül. És erre kellett volna jönni, úgyhogy mindegy. Állj meg! Jó, akkor még várós. Akkor ez még várós lesz, nem baj. Megyünk tovább innen, azt mondja, hogy vissza kéne mennünk Retelbe eladni, viszont Sasauba átmegyek, mert ott is tudok eladni szerintem. Nem fogok azért most Retelbe átmenni, úgyhogy akkor go. Azt mondja, hogyha most itt vagyok, pont az ellenkező irányba kéne menjek. Sasauban is van két kovács is, ha jól emlékszek, azt hiszem van egy páncélos, meg egy fegyveres. Plusz van szabó, azoknál meg el tudok adni mindent, amit akarok, úgyhogy...
Nem tudom, hogy jó ötleteit keresztül menni az erdőn. Nem igazán. Ezek a ló, az nem jó. Oké, jó fele jöttem. Szerintem majd tolok mindjárt egy fürdést. Nem árt, mert elég szarul néztünk ki. Na, itt is a kovács, nagyszerű. Gyorsan eladok mindent. Legalábbis remélem, hogy lesz nála egy csomó pénz. Na, mutasd, mit van. Mire van szükségem? Az összes pénzedre van szükségem. Nincs pénze. Ugye csinálok neki pénzt, várjatok. 800, jó, eladom azt, ami olyan, ami nálam van. $504-et fizetek még így is. Azt cseszne be. Ezeket ki kellene köszörülni. Let's talk about the... Jön. Gutenberg is far, far away. Gutenberg is far, here I'll stay. My breath is short, my feet are sore. I buy a horse that I adore. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Mit dünnyöget itt magába? For the last time. The sun, he hides behind a cloud. His heat goes cold and his fire goes loud. He drowned the fish and broke its neck.
Ja, kicsit megszalad a kard, de akkor az nem olyan jó. $99,000. So, from the beginning, the sun sets out across the skies. He loses his way, to the forge he flies. Egyre jobban megy egyébként, azt vettem észre. My breath is short, my feet are sore. I buy a horse, but I am poor. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Now, for the last time. The sun, he hides behind a cloud. His heat goes cold and his fire goes out. He drowned the fish and broke its neck, so he down upon the deck. Fry your fish, fish heads best, fishy thighs and fishy breasts. Could do with a bite to eat. Jó, és akkor még ezt az egyet. So, from the beginning, the sun sets out Meg még a sajátomat a buffok miatt. To the forge he flies. Kuttenberg is far, far away. Kuttenberg is far, here I'll stay. My breath is short, my feet are sore. I buy a horse, but I am poor. The sun may burn, the sun may shine, but you will not wither, darling mine. Now, for the last time. Okay, the na. sun, he hides behind a cloud. His... Szél van 730-a, mehet neki az összes ilyen vacak, ameddig van pénze. 83 600. Ez már nem fér bele. Can we do? Oké, köszi. Mert felett van az állapot, akkor már elégedett vagyok. Ja, hát igazából és rájöttem, hogy hogyan lehet megcsinálni 100-ig majdnem aztán, de én is úgy vagyok, hogy amiket eladok, azokat a 97 plusznál bőven jó. A sajátom legyen olyan 100 körül, aztán többi nem érdekel. Ó, basszus. Let's have a word. Ja, jó, semmi, jó lesz. Ez a Szabó, ugye? Ez hát. Megnézem, mennyi pénze van először. I hope I can be a help. 1K, az nem rossz, oké. Az nem rossz, 1K az nem rossz.
Na, gyerünk, mert a ló az tele van még mindig motyessza. 1K, hát mondjuk az nem túl acélos azért. Nem is tudom, mennyi cuccot vegyek le, ennél többet le se veszek, mert... Szerintem nem tudja megvenni. 637, de eddig jók vagyunk. I'd like to just... 680, veszek tőle ilyen cérnát. Ebből veszek 2-t a nagyobb kitből, mert az bírja sokáig. Az 320 elvileg, ugye? Annyi 320, ezt lealkudom 290-re. Akkor 295-re. És akkor még azt mondom nektek, hogy adunk még el pár cuccot. Hát durván szerintem ennyit, mert többet úgyse fog tudni megvenni. Armor Cell. De még tudott volna venni még mindig. Oké. Egyelőre így jók vagyunk szerintem, bőven. Megeszem ezt a kenyeret, amit találtunk. A lóban mennyi cucc van? Ez sok. De mindig el kéne adni, mert hogyha megint találkozok valakikkel, akkor nem fog tudni lootolni. Van 21k. Durván a lóban van még olyan 5-6 ezer. Szerintem, vagy hát olyan 5000 biztos, hogy van benne. Mindegy, most egyelőre nekiállok, hogy csináljuk a questeket. Itt vagyok. És pont itt a kocsmánál kell. Még esetleg, hogyha van valami kereskedőféle. Ez ilyen gyümölcs, és ez nem jó. Itt van egy kereskedő, meg is van. Megnézem először, hogy mennyi pénze van, mert ha nincs pénze, akkor igazából tök mindegy. Az a jó, az megvesz mindent. Hát ember, most ez hülye... Várjál, záróra van? Ne! Nem mondtam semmit, mehetünk. Jó, hogy tudom mi a baj, pont záróra van, azért zavartak el egyébként. No para. Kérdés, hogy itt még tudok-e valamit alap... What's going on out there? That's why I'm here. Left it a bit late, didn't you? Batmade. Mi ők is bezárnak? Ne szórakozzál már. Hát akkor nem fürdünk. Akkor csak így megmosom magam, az hello. Csinálj tovább a küldiket. Lassan megint lesz nagy torna is elvileg. I am honored that a knight such as you takes an interest in me. Dehogy érdekel ezt a hagyja. Problems around here I might be able to help with? Well, it depends what you're willing to do. Of course, it's your own skelet's fault you need the most help. There's some of them at the monastery. I talked to Johanka a few times, and she's working her fingers to the bone, taking care of the injured ones there. I'm sure she'd welcome some good Samaritan who would lighten her load. And that's not all. There was one troublemaker around here not long ago, but we dealt with him. He was selling some relics he claimed were miraculous, but it was nothing but worthless trinkets. The villagers sent the bloody swindler packing so fast, you couldn't see his heels for dust. All the way to the Dechko, I believe.
I reckon he won't last long there either. That's all I can think of. Mm-hmm. I've heard there's a foreign knight staying here. That Deutscher, he's gone, but he said he'll be back. Did he give his name? No, frankly, he wasn't the type you want to ask twice. Why's that? There are guests I like, and then there's those that keep me awake at night. This night is a good pair, but he spends the whole day tweaking his whiskers and sizing everyone up for a fight. I don't have bloodshed in my establishment. Did you see his crest? That's just it. He arrived with a white shield, nothing Fehér on it, shield-dal and jött. the Wagners tell me that's how knights Nem fight volt when rajta they semmi want to stay jelzés. incognito. That is very odd. Ugye most egy lovagot keresünk. And do you know where he went? Yes, he asked me the way. Or demanded more like. Bastard scares me so much I almost forgot to ask him to pay. But you remembered in the end, eh? Well, business is business. And where was it he wanted to go? Well, he asked me about a crossroads in the woods north of Rovna. I got the impression he was looking for someone. I know the roads that way, so I advised him to try looking at the charcoal burners junction. I see. Thank you. So just what was he doing here? He spent most of the day sitting, drinking, and gaping at the other patrons. Now and again someone came up to him and they talked a while, but nothing much went on. Did you know any of those people? No, nobody familiar. Oké. Thank you. You're welcome. Jó, és akkor kell nekem még... I have some unfinished business with him. Ah, it's just that the gentleman looked quite formidable and quite questionable. I'd hate him to think I'd sold him out. I wouldn't fret about that. Have you got a bed? I suppose. For how long? Just... Take care now. Oké, gyorsan alszunk egyet, azt utána eredünk a lovagnak. Reggel 6 óra az jó is. Meg lehet, hogy közben a farmon is stabilizálódik a helyzet, és akkor az a quest is kész lesz. Azt mondja, kellene nekem kaja. Azóta sincs változás a Z-be. Úgy látszik, hogy nincs. És azt mondta, hogy fent van. Itt van az erdőségben az ember. Jó, hát akkor itt teljesen fel kéne menni a vízfolyam mellett. Mondjuk kimehetünk balra is.
Amely teljesen a folyam mellett, és akkor ott leszek hamar. Ja, ez egy korábbi quest, ezt már megcsináltam. Amikor kiposztották a kereskedőt. Vagy ha látok egy nyulat, akkor lövök gyors egyet. Vagy inkább megfogatom a kutyával, lehet jobban járok. Kicsit sűrű itt az erdő, lehet. Na, találtam utat, szuper! Elméletileg valahol szerintem itt. Hűha, várjatok, hol vagyok? Nehogy túlmenjek. Szerintem felmegyünk jobbra. Tipre én túljöttem már. Várjatok! Ok, most már jöttek. Mi van? Ez mi volt? Na most rábasztál. You'll get one. You call that? Ah! Shit! Hátulról üti a fej... Rohagy már meg! Knees, have you? Úgy. Oké, megvan. Na most gyere, most legyél nagy. Na most keménykedhetsz, gyere. Na mi a haver? Nem megy? Egy mastery. Az nem tetszett annyira. Na, gyerekek.
Jön a pénz. Várjál, ha verjük be, ragadt. Melyik a hol van? Te hülye bohóc, te! Ezt nézd, így kell. Mégse. Elfért a staminám, az baj. Innentől, hogy tudom, mit kell velük csinálni, igazából már jöhetnek 6-an is, nem számít. Az a lényeg, hogy mögém ne menjen ilyen mésszel vagy fejszével, mert azok ugye blántosak. Azt az fáj, de egyébként jó, találtam kenyeret. Nem kell vadászni se. Ezért nem találtam még, az kéne nekem, srácok. Tudjátok mi? Láncnadrág, az nincs. És hogy látom, ezeken sincs. Viszont kenyér az van náluk, az nagyon jó dolog. Figyelj, hoztak nekem egy csomó pénzt. Ezen milyen lábvédő van? 17, hát ez bacak. Oké, egyébként jól állunk. Ajaj, na mindegy, nem baj. Kicsit tele vagyok, de annyira nem gáz. A lovam is megtelt. Még egy ilyen fekete osztag ne jöjjön, mert akkor ez azt jelenti, hogy nem sérültem meg, az jó. A páncélt azt meg kijavítjuk még a helyszínen. Egyre jobb a maintenance-en, mert minimális izéből, ráfordításból már javítom a cuccokat. Sőt, szerintem lehet kimaxolódott azért, nem? Még nem maxolódott ki, de nem sokára. Hát én csak gyümölcsöt teszek szerintem, banán, alma, ilyesmi. Nálam az lesz a vacsi most. By the way. Nem megy olyan rosszul ma az a játék szerintem. Hol vagyok? Hát tudom, hol vagyok. Fele jöttem. Vagyok fenn a bányáknál. Nem feltétlen, hanem tényleg az a ismeret, hogy a Mastery. Nem szabad kitámadni rájuk, még most se nagyon. Most is ritkán támadok ki rájuk, mert igazából Masteryvel intézem el a javarészét ezeknek.
Amikor 1v1 van, akkor már így próbálgatom a kombókat. Meg hát a kutya sokat segít, a kutya is kellett. Ugye itt a kutyán volt a hangsúly szerintem, mert az elég sokat segít, a kutyus, az nagyon jó. Na, azt mondja, hogy itt vagyunk most fenn. Itt vagyok hátul valahol ezen az úton, és ide kell bejönnöm. Tökéletes. Megyünk a lovag után, srácok. Elcsípom a lovagot. Ezt a részt, ezt lehet kikerülöm egyelőre. Kicsit olyan, mint hogyha ez ilyen magyar lakta lenne, azt majd ez később. Úgyse tudok lootolni már semmit. És ezért fele kell menjek. Hol vagyok? Úgy. Na jó, hát... Most már menekülsz, mi? Gyakorolni kell még ezt. Hol az utolsó? Ilyeneknek nem szállok le, hát nehogy már. Ezeket hívják a nemesek a játékba footpetseknek. Footpets. Na, elméletileg ide kellett jönni. Ja. Good God, what a bloody mess. Very hard, az nem jó. Exploráljunk. Someone was wounded here. It looks like another person. I'm on the right track.
charcoal burners. Someone must have seen or heard something. És itt a vér. My respects to you. What happened at the crossroads? Huh? Azt mondja, már gyanús. Success. Mi success? Mi nem is csináltunk semmit. Enough bullshit. I know you dragged somebody here, so tell me what Ja happened. nem, azt csak mutatta, hogy mi lesz sikeres. Már tudom. If you want to know something about it, just ask Boyar. I don't want nothing to do with it. Who is this Boyar? Boyar cracks the whip around here. You'll recognize him by his red cap. Thank you. God be with you. Oké, azt mondja, hogy vörös sapkában van a Borja nevezetű ember, aki tud nekünk segíteni. Hol van ő? Ott van a... Látom. Good health to you. What do you know about the wagon that's been ambushed at the crossroads? I haven't a clue what you're talking about. Really? Yes. Is that a problem? Most nem mutatta meg, hogy mi lesz jó. Do you know whose wagon is was? You're what passes for bristle and gristle around here, are you? Possibly. So listen to me, you hero. If you don't want me to wipe that crooked grin off your face, you'll start talking. Got it? Yeah, right. Because everyone knows charcoal burners are thieves and killers. Well, let me tell you, that's not at all what happened. I'll be glad to hear you out. Let's just get this straight. We didn't ambush anyone. And what were you doing at the crossroads then? We were just passing, and we saw the wagon. So we took the sacks. Just the sacks? What about the trail of bloodstains leading to the camp? I was just getting to that. We also found one wounded man. What am I saying, wounded? The fellow was hacked like a martyr in some holy picture. He begged us to hide him away. So you have him here somewhere? Is he still alive? The fellow has quite a will to live. I'll give him that. Oké, ki támadta meg a szekeret? Do you know who ambushed that wagon? Not a clue. We came a long way after. Jó, nincsen nyom. Azt mondja, mondott valamit? Ment ez a túlélő? He wasn't exactly talkative. His lungs are full of holes, so talking's a problem. Jó, azt mondja, beszélni akarok vele. We've locked him away in the shed. Elzártuk abban a shedben. I don't know. He paid us. We're not to let anyone near him. We've been through that already. All right. Just calm down. Here, take the key. Thanks. Farewell. Jó, és akkor elméletileg itt van. Hello. Who are you? És oldos. Azt mondja, I'm here to help you. I've come to help you. Thank God. I thought I'd breathe my last here. Lucky for me, my guardian angel comes bursting through the door. I'm no angel, so you'll have to answer a few questions before you get my help. Oh, well, I knew it wouldn't be that easy. Who is it you work for? Who did the wagon belong to? Kinek dolgoztál? Menhártnak. Some kind of merchant who hired me for protection. But that's all I know. And where's this Menhart disappeared off to? No idea. I blacked out after the attack. Only came to my senses once I got here. Fogalmam sincs, hol van az Blackheart.
Ki támadta meg a szekeret? A knight. A lovag. He's been following us for a while. Jó ideje követte őket, azt mondja. I don't know. I got a beating and then I passed out. Nehogy leverte a lovag, aztán az hello. Mit szállítottatok a vagonon? I never asked men. Soha nem kérdeztem Manhartot erről. Mert megnéztem a sebeidet? Are you a quack? Sort of. That's a deep wound to the flank and you're still losing blood. You need to staunch it. Will you help me? I can try. Mondj többet a lovagról. Where's the coin? What? Hol az érme? Milyen érme? I will not repeat the question. Nem fogom megismételni a kérdésem. Where are those sacks you took from the wagon? Sacks? They're behind the shed. Szerencsétlenek. That's got to be that knight. Ez a lovag. Na gyerünk. Is that all? Did you take anything else? Elég kopott az a lovag. Stop right there! Ez a felszerelés, te.